Sambal tanga. Hogy olykor túlságosan tudunk imádni, betegesen tudunk szeretni. Sambal tanga. Nagyon követelőzve tudunk gyűlölni azt, akiket a legjobban szeretünk. Sambal tanga. Valami... Nem tudom. Az a Bangó Berci rendezi, azt hiszem, vagy én nem tudom, de nem vagyok benne biztos. Sambal tanga. Maga a szó megmondja az, amit jelent. Én szívem meg nem bűnös. Az, hogy mennyire nem törődik férfi a nővel, és ugyanúgy vissza ebben a világban pillanatnyilag, és aztán csodálkozunk, hogy problémáink vannak a családban, a családi életünkben és a párkapcsolatunkban. Nem tudom elképzelni, hogy... Hát én hűséges vagyok a férjemhez. It's not okay. My that side of my soul. Not okay. Szomorú sányúra. Visszakír minden. Most miről van szó? Nem tudom. Attól függ, hogy hogyan beszélnek. Maga a szó megmondja. Csalódás. A szó. Megbocsáthatatlan bűnök. A szívnek nincs bűne. Hát munka. Mert a szív Hát munka. addig él, amíg dobog. Betegség az nem bűn, tehát az nem bűn, azért a szerelem, meg a gyűlölet az a szív bűne. Az bűn, a szerelemben. Hát végül is, hogyha gyűlölve szeretünk, akkor azért... Hát munka. Már mondhatnám is, ha tudnék valami értelmeset mondani, nem tudok semmi értelmeset. Amik belőlünk jönnek? Ezzel magunknak ártunk. A megcsalás. Nagyon rossz a felvétel, nekem annyira nem fotogén vagyok, úgyhogy az nagyon nem jó. Akár maga a szeretet. Szerintem. Megcsalás, egyértelműen a megcsalás. 8-9 éves voltam, volt egy testtanárom, és én nem tudtam felmászni a kötére, és akkor megalázott. Az inkompetenciai magatartás voltak, az milyen Az a Bangó Berci. a gyerekeknek a személyiségfejlődésében az önismereti problémákhoz, a bizalom és az értékvesztéshez. Szomorú sányúra. Egy családtagoddal gonosz vagy. Hát én tisztában vagyok. Ott szoktam csövinni az új színháznál. Amit aztán később úgy megbán. Hol egy elszólás, egy rossz mondat. De jól esik. Ez nem. Akunde, kumba. Igazából akármi. Munka. Hát nem én voltam. Jó kell csinálni. Meg kell csinálni. Én nem tudtam felmászni a kötére. El kell végezni. Ki kell végezni. Ahogy ez kell. Ahogy azt én tudom. Ahogy azt én fogom. A szerelem Addig él, amíg dobog.